Az összetartozás jeleként kérjük, hogy mindenki viseljen kék szalagot mindaddig, amíg iskolánk sorsáról döntés nem születik. Azért vagyunk ma itt, mert egy önkormányzati tervezet intézményünk önállóságát veszélyezteti. Azért vagyunk ma itt, hogy jelenlétünkkel felhívjuk a döntéshozók figyelmét döntésük esetleges következményeire. Azért vagyunk ma itt, hogy kinyilvánítsuk együttes akaratunkat iskolánk tagintézménnyé való leminősítése ellen. Úgy érezzük, komoly érveink vannak a gépipari mellett. Ez az iskola mindig is önálló függetlenségre méltó volt. Iskolánk önállósága nem csak intézményünk érdeke. Érdeke a felsőoktatásnak, mert biztos alapokkal rendelkező fiatalokra számíthatnak a műszaki oktatásban. Érdeke a munkaerőpiacnak, mert jól képzett, felkészült gépész és informatikus technikusokra számíthatnak. Érdeke a szülőknek, mert gyermekközpontú iskolánkban biztonságban tudhatják gyermekeiket törődő pedagógusok mellett. Érdeke a diákoknak, mert részesei lehetnek a generációkon át öröklődő gépiparis életérzésnek. Érdeke Szombathelynek, mert iskolánk támogatására és részvételére mindig számíthatott és számíthat. Nem értjük a döntést, mert szakmai érvekkel nem alátámasztott. Nem értjük a döntést, mert nem adhattunk alternatívát. Nem értjük a döntést, mert a tervezet szerint iskolánk összevonása nem járna jelentős megtakarítással. Nem értjük a döntést, mert elébe megy egy még el sem készült új oktatási és szakképzési törvénynek. Az Oktatási Minisztérium a felsőoktatás átszervezését is elhalasztotta arra hivatkozva, hogy alaposabb hatástanulmányokkal is alátámasztott átgondolásra van szükség. Ilyen hatástanulmány városunkban sem készült. Akkor miért ez a sietség? Biztosak vagyunk abban, hogy a 3 iskola összevonása után létrejövő mamut intézmény nem szolgálja senki érdekét. Biztosak vagyunk abban, hogy a különböző profilú intézmények összevonásával áttekinthetetlen iskola szerkezet jönne létre. Legyen gépipari még nagyon sokáig, azt csinálják, társadalmakáig. Van egy közös célunk. Ez a tüntetés elvileg a GT, mit keresnek itt a szavárjások? Céljaink azonosak, közösek, mindannyian ellenezzük a 3 iskolának az ilyen módú összevonását, amikor indoklás, hatástanulmány nélkül akarnak gyors lépéseket végrehajtani, anélkül, hogy valóban egy kidolgozott, hosszú távú és egyeztetett koncepció mentén történne a műszaki szakoktatás átalakítása. De az önkormányzat szerint azt mondták, hogy egyeztettek minden iskolaigazgatóval és mindenkivel. Az egyeztetés nagyjából a tényekről szólt, meg az adatok beviteléről, de az adatok és a következmény között ok-okozati összefüggés nincsen. Tehát indoklás a szakértői jelentésben és az azt követő tervezetben sem található. Tisztelt szimpatizások! Az iskolaszék állásfoglalása következő. Az alapul szolgáló anyag a gyakorlatban nélkülöz minden szakmai, nevelési, oktatási indoklást. A benne szereplő mennyiségi adatok, amelyek a tanárokra, diákokra, fenntartóra vonatkoznak, lényegében azt mutatják, hogy az intézmények kevesebb pénzből működnek, mint amennyire szükségük lenne. A felvázolt összevonás gyakorlatilag tönkreteszi mindhárom oktatási intézmény eredményeit, arculatát, múltját és jövőjét. Külön hiányosság az anyagnak, hogy nem foglalkozik az iskolák városban, megyében, régióban elfoglalt helyével, eredményeivel. A tervezett összevonás a gépipari, informatikai, műszaki szakközépiskola és kollégium szempontjából egy jól prosperáló kapcsolatrendszer, amely nem csak az itt tanuló diákok és szüleik, illetve a tanulni szándékozók irányában működik, hanem azok felé, a gazdálkodó szervezetek, vállalatok felé is, amelyek az iskola stabil szakember utánpótlást biztosít, igyekszik tönkretenni. Nem volt akkor ezek szerint egyetlen egy szakmai konzultáció, tanácskozás más néven a Városháza és elvileg az iskola között, a szavárják között? Gyakorlatilag adatok bekérése folyt a szakértői vizsgálat során is, és a tervezet készítése során is. De a jövőre vonatkozó elképzeléseket mi ugyan kérés nélkül beadtuk,
és a megtakarítási programot is, ami egyébként a 3 iskola viszonylatában, amit önállóan beadtunk, az nagyobb megtakarítást tudna eredményezni, mint az összevonást követő évi 20 millió. Tehát a 3-szor külön megtakarítás az nagyobb megtakarítást eredményezne. Ezeket beadtuk, de gyakorlatilag reagálást nem kaptunk rá. Lényegében ez azt jelenti, hogy dolgozhatok elvileg saját erőből, hogy megpróbáltok más szempontból megvilágítani, és a Városháza felől semmilyen visszacsatolást nem kaptatok? Eddig, mindez idáig még nem. Már legalább 10 napja beadtuk ezeket a javaslatokat. Kinek adtátok oda? Gyakorlatilag beküldtük az oktatási irodára, de a tegnapi nap folyamán minden önkormányzati képviselőnek is kiküldtük a teljes anyagot. Mit mondtak, hogy mit mondjanak a diákjaiknak? A diákok felé, hogy hogyan közöljük ezeket, gyakorlatilag csupán azt hangzott el, hogy ez a tervezet, amit végre kell hajtani a város megtakarítási érdeke miatt. De egyébként a diákok nincsenek részletekről tájékoztatva, mint ahogy mi sem. Lényegében akkor egyetlen egy hivatalos dokumentum nincs a kezetekben mai napig, hogy hogyan és miképpen szeretnék, ha jól értem, ugye? Csak a fővonalakat látjuk abból a tervezetből, de semmi részletet nem. A szaváriások hány petíciót gyűjtöttek össze? Miután hétfőn úgy döntöttünk, hogy csatlakozunk a gépipari által meghirdetett demonstrációhoz és aláírásgyűjtéshez, hétfőn kezdtük meg az aláírásgyűjtést, és gyakorlatilag 4544 aláírást gyűjtöttünk mindez idáig, ami a gépiparival együtt akkor 14500 aláírást jelent, ez pedig a város lélek számához viszonyítva már jelentős. Szombaton egy hegyei jogú város oktatási bizottsága által képviseltetett előtt, amely a nem tudja megfelelő szakmai életükben nem azt, hogy például a Puskás továbbja a képviselőket sem az összevonásnak kialakítani újra kívánni. Szeretném átadni a képviselő elvévet is, alatt összegyűjtött 10 000 darab hiteles aláírás, összeigazolás számokkal a címlapon nevével együtt, hitelesnek tekinthető. A Puskás hivatalpolgármester úrnak egy levelet írtunk alkalmazotti közösségünkkel szeretnénk átadni, illetve szintén a Puskás hivatalpolgármester úrnak szeretnénk átadni egy 60 éves középült iskolának, amit a nevére köszönjük szépen! Pedig a szülői szervezet nevében szeretném Köszönöm szépen, köszönjük szépen! Nem tartjuk idézszerűnek az iskolák összevonását, több okból sem. Egyrészt a közoktatási és a szakképzési törvény új koncepciója még nincs elfogadva, másrészt mindhárom iskola, de különösen a gépipari és a szavária jól működik, megvan gyerekekkel, fel van töltve, azokban a szakmákban, amikben képzünk, azokban el tudnak helyezkedni, ez vonatkozik ugyanúgy természetesen a Puskásra is. Úgy gondoljuk, hogy a Mamut intézmény nehezen irányítható, nehezen átlátható, káoszhoz vezet, legalábbis az elején egészen biztos a működése, és biztos, hogy színvonalcsökkenéshez vezet. Közgazdasági adatokat letettek, mutattak, vagy tehát, hogy miből hogyan lehet megspórolni valamit? Az előterjesztésben a 3 iskolára vonatkoztatva 20 millió forint megtakarítást mutattak ki, de a költségek, tehát az átalakítás költségei ebből nincsenek levonva. Nagyságrendileg ezt úgy kell tekinteni, hogy most, amikor évelején az iskoláknak a költségvetését csökkentették, akkor a 3 iskolától 34,5 millió forintot vettek el, tehát megszorításokkal többet vettek el, mint az átszervezéssel. És az a 20 millió forint meg volt címkézve, hogy pontosan hol lehet megtakarítani? Tehát ez főleg személyi béreken lehet megtakarítani.
igazgatóhelyettesek bére, akkor a gazdasági szervezet bére, illetve a különböző pótlékok, hiszen egy összevont intézménybe mondjuk kevesebb munkaközösségvezető szükségeltetik. Ez még szakmai. Sziasztok, nálatok milyen lufi van? Épipar is. És akkor úgy láttam, mindig van egy címke, és ez a címke ez mit csinál? Vagy mi van rajta? Idézet van rajta. Vagy van egy idézet. Küzdj és bízva bízzál. A gépiparért. És mindegyiken más van? Igen. Gépiparért önállóságot. Mit szóltok hozzá, hogy a városból másik iskola is itt van még a Szamária? Örülünk neki. Szolidaritásról szól. Szerintetek jó lehet ez, hogy összemondják a 3 iskolát? Jó lehet az, hogy összemondják a 3 iskolát? Egyet. De hát szerintem az, hogy milliót spórolnak ezen a 3 iskola külön-külön is meg tudja ezeket. Tavaly a gépariben 11 milliót megspórolt, csak önálló erőből. Összetéve nem nagyon előnyös ez. Leminősítik a tanulókat. És ha véletlenül egyeztettek volna például a te iskoláddal, akkor ezeket valamilyen szempontból meg lehetett volna oldani az iskolán keretén belül? Természetesen, tehát minden iskola adott be a saját jószántából megcélzott költségcsökkentési javaslatot, aminek hát az összege ezt az összeget simán eléri. Most május 19-én elvileg hol áll a helyzet? Tehát, hogy tud valaki valami pontosat leír, vagy mi fog történni augusztus 31-től? Hát direktben mi sem kapunk tájékoztatást, az utolsó információ, ami volt, az a nyugat.hu-n tegnap este óta olvasható Marton Zsolt aláírásával közölt levél, ugye, amiben arról tudósít, hogy a 3 iskola egy szombathelyi műszaki szakiskolai név alatt kerülne összevonásra. Ennyit tudunk. Átfedések gyakorlatilag a 3 iskola vonatkozásában nincsenek, tehát a szakmai képzésben. Ráadásul szabad kapacitások sincsenek, mert az iskolák tele vannak. Tehát az összevonással sem lesz több hely, vagy nem lesznek szabad kapacitások. Másik igazgatókkal egyáltalán leültetek, beszéltetek, vagy volt erre lehetőség? Természetesen, tehát már mindjárt az elején egyeztettünk, és megállapodtunk, hogy a költségcsökkentő javaslatokat mindenki megteszi a saját házatájáról.